Na szevasztok, rövid kis videó. Most ilyenkor mi van? Most hoznom kell be egy létrát, nem? Ott van már létra. Nézzétek! Égig érő uborka. Felment a tetőre. Na most hogy szedjem le az uborkát? Na. Hát visszacsíptem. Most mi a francnak ment fel oda? És mit csináljak vele? Hagyjam meg még, várjam meg még visszakanyarodik? Hát ilyen nincs. Elment. Nagyon jó az uborka fajta. Ez különben nem ilyen futó, fölfele futó, hanem földi. Hogy hívják ezt? Kígyó uborka. Csak úgy gondoltam, kipróbálom ma itt bent. De jó. Na. Nagyon nem akarok semmi videózni. Valami érdekesség történt, tudom mi ez. Miért ilyen furán nő ez a paradicsom. Azért, mert ez nem rendes paradicsom, hanem vad paradicsom. Most már látom, mert besárgult, ott van az első sárga paradicsom. Ez vad. Nekem semmi más sárga paradicsom nem volt eddig, majd az idén egyszer, vagy vetettem az elsőt, de nem ide. Úgyhogy ez vad. Na, asszonykám locsol, de nem nagyon erélyesen. Szóval, hát hogy hívják, a dinnyeit bent nem nagyon akar. Pedig ide bent már volt dinnyém. Ó, jó, de nézzetek milyen szép lett. Ó, most már le lehet venni. De gyönyörű. Ja, rátartsam már. Hát szóljatok, hogy nem oda tartom a kamerát, ahová kell. Hol van még? Itt van egy szép sárga. Itt is van egy szép sárga. Gyönyörű. Na, milyen szépen virágzik, ezt nézzétek meg. A narancsfa. Beindult megint ez is. Hogy de gyönyörű. Ez a pici, ez ilyen narancs és hát nem is tudom minek a keveréke. De ez ilyen pici marad, elég picikja. Ez a rendes narancsfa, lilás virágú. Jaj, nézzétek még milyen szép. És nem bírom kiültetni. Hát, meg van baszva ez a hó. Nézzétek, lesz ebből is rendesen. Nem semmi ám, hogy mennyi van rajta az idén. Ott az első fekete. Rengeteg. Ezt a kulipintyót akarom itt újra csinálni, hogy legyen valami védett hely az állatkáimnak legközelebb. Na, nem olyan könnyen érik ez, nagyon sokáig kell várni rá. Olyan éretlen valami. Olyan rég voltam már itt a kertbe. Ó, egyből felnézek és belerepül a szemembe valami köcsög. Jaj, le kéne vágni ezt a fáról, azt a sok galjat. De nem bírom. Látjátok mennyi száraz van rajta? Jaj, vissza kéne fordítani valahogy ezt a fát, hogy inkább az alján nőjön, mint a tetején. Nehéz mindig leszedni róla az almát. Na, nézzétek csak, a som. Már ekkora a som. Látjátok? Óriás som. Nagyon jól néz ki. Nagyon jól néz ki. Itt meg az arónia. Ismeritek az aróniát? Ez magyaros arónia. Azt már tudom. Mert utána kerestem. Nagyon jó gyógynövény ez is. Na. A fehér ibizli az idén nem volt semmi. Szerintem lefagyott.
Valahogy olyan üres ez a kert most. A kácsák miatt. Hát, ebből nem lett még semmi az idén. Szép levele van, csak hát még egy kicsit beletelik, mire valami lesz belőle. Na, ha majd az oltások jól sikerülnek, akkor ebbe a fába akarok oltani. Mert ez egy gagyifa. Jaj, nézzétek, ma kis fehér szőlő beindult. Jó lesz, amit az idén ültettem. Na, itt is egy fa, de szerintem szilva. Ez inkább szilva, mint alma. Bár nem lehet tudni. Na, itt van egy alma. Ebbe is bele akarok oltani. Hát már próbálkozok. Látjátok ott a próba a jövőre. Ez is egy olyan fa, aminek nincs értelme. Ez mi a kutykurudj itt? Ez mi? Ismer? Tudja valaki? Mi ez? Betegség vagy mi? A csipkjabión. Mi a franc ez? Nem is ismerem. És akkor itt van még egy almafa, ami megint csak, hát az idén van rajta még alma is. Ez a fajta, ezt tudom melyik, ez jól lehet tárolni. Ebbe is bele lehetne éppen oltani egy darabkát. Aztán van itt még egy szilva, ami nem csinál semmit. Ezt mind Magyarországról hoztam, olyan nem tudni milyen fák ezek. Ennek meg nagyon apró a termése. Akármit csinál vele az ember, úgyhogy ebbe is bele lehet oltani. Meg azon gondolkoztam, hogy itt van ez a rengeteg, amit hoztam Magyarországról. Ezekbe beleoltani. Itt volt egy próba, az idén 2 is. Egyik se sikerült. Hát, ilyen ez. Valami soha nem jön össze. Valami soha nem jön össze. Oda nézzetek, mennyi van rajta, tavaly egy szem nem volt. Húha. Ennyien már innen, te rohadt dög. Épp, hogy kijössz a kertbe és megesznek. Ez som, de rengeteg van rajta. Hú, hát ennyi még soha nem volt rajta. Tényleg, rengeteg. Nézzétek, mert lehúzza a gajat. Ez. Hú, mekkora evés lesz ebből. Lehet, hogy még elég lesz majd lekvárnak is. Somlekvár. Ismeritek a somlekvárt? Na, itt is egy ilyen japán fa. Japán vagy kínai fa. Sajnos még nincs termése. Úgyhogy erre is várok a termésére még. Nem tudom, a nasi. Ez mikor érik a nasi? Nézzétek, szétrepett. Akkor leveszem. Finom. Finom a nasi. Beindult a lilakás. Ott vannak már kis fák. Ezért hoztam. Amúgy nem tudom megmutatni nektek. Kamera nem látszik rendesen. De a hátsó körtefám, emlékezzetek, nagyon megfagyott. Tele van körtével. Megint arónia. Finom ez a nasi körte, vagy mi ez? Itt vagyunk megint. Most már ide lesz a fene mindig. Ez tényleg jó az a körte, az a nasi.
Finom. Apró, de finom. Bobby, Bobby. Papa, papa. Come. Come, Hawk. Come. Chicky. Come, Hawk. You're fine. Come. Chicky, come on here. Come. Come on here. Itt van ő is. Chicky, sit. Sit. Chicky, sit. Elögdössél már, hülye. Na?